Sziasztok! Ti hogyan szoktátok a bodzaszörgöt elkészíteni? Én most egy olyan receptet mutatok be nektek, hogy az egyik testvérem szokta csinálni. A bodzavirágról levágom a sötétzöld szárrészeket, mivel azok mérgezőek, csak annyi marad rajta, ami összetartja a virágokat. Egy 5 literes üvegbe beleteszek 20-25 virágfejet, ez kb. 5-6 marékvirág, egy doboz citrompótlót, 1,5 kiló barna cukrot, és annyi vizet, hogy tele legyen az üveg. Összekeverem, majd beleteszek 3 darab felszeletelt citromot. A citromhéját csak akkor hagyd rajta, hogyha bivacitromot használsz, mert gyakran gombaölőszerrel vannak kezelve a citromok. Az üveget letakarva 1 napig állni hagyom a bodzát a vízben, majd pedig átszűröm. Szoktam amúgy 4-5 napig is állni hagyni, amikor intenzívebb ízre váljon. Leszűrés után frissen fogyasztható vagy télire is elrakható. Én befőző automatában szoktam tartósítani. Köszönöm, hogy velem tartottál, bármi kérdésed van, tedd fel, nagyon szívesen válaszolok. További szép napot!